Sziasztok, fiúk, lányok! Ismételten egy kis Death Stranding fog itten következni a csatornán. Legutoljára ugyebár ott hagytam abba, hogy elvittem a mamának a holttestét, és itt vagyok Hartmannnal. Egészen konkrétan a szobájában. Őróla egyébként azt kell tudni, hogy egy eléggé érdekes szituációban van, hiszen bizonyos időközönként megáll a szíve, 3 perc múlva pedig újra úgymond él. Ennek az az oka, hogy szeretném megtalálni a családját, az elhunyt szerettei, konkrétan a kedves párjára, illetve a gyermekére gondol. Hát bizakodjunk benne, hogy azért idővel meg fogja találni. Na és most itt vagyunk, hiszen jelenleg most az van, hogy van még kb. 2 perc 45 másodpercem. Itt vannak különböző képek, fotók, érdekességek, melyeket meg tudunk tekinteni. PV illusztráció, művészi ábrázolás, harmadik megjelenés. PV jelenés. Kristály közvetlenül a halál hullámot követő időszakból. Inkább egy kézre hasonlít egyébként. Ez pedig egy kriptobióta. Közvetlenül a hullám utáni időszakból. Ismeretlen érc, amely a kiüresedés kráterből került elő. Van még körülbelül másfél percem. Nendoroid Jumbo Ludens. Antik lemezjátszó, bakelit. A part fényképe közvetlenül a halálhullámot követő időszakból. A hitelessége nem ellenőrzött. Ő pedig ugyebár Hartmannak a lánya. Szívritmus monitor, az élet őrzője. Ez pedig mamának a maradványai. Ugyebár Lockney ikertestvéréről beszélek, aki ugyebár a hegyi gócvárosban van, ez pedig ugyebár a mama, akiről szó volt egy jó néhány videóval ezelőtt, illetve ha jól emlékszem, azt hiszem a 3-4 videóval ezelőtt történt meg az, hogy ugye kicsikét voltak problémák. És nem sokára újra feléleszti magát a fiatalember, és kezdődik egy kicsit a móka. Nem csinálnám ezt. No luck. Visit 218,550. Oh, sorry. Where were we? I may be used to the 21-minute cycle, but for a first-time face-to-face meeting, there's just too much to cover in one go-around. Can't be easy living like this. Yes. And no. Now that I'm acclimated to it, it isn't especially, onerous. Defecation, pollution, nutrition. Most of life's basic functions fit rather easily into a 21-minute time slot. Sleep is the tricky one. And intercourse, I suppose. Verbal or physical. Not that someone in my position has to worry much about either. Do you read, Sam? Listen to music. Watch films. You know, I keep busy.
I have a collection of music, television shows, some very interesting short films, and stories. Everything consumable within a 21-minute window. All from before the Death Stranding, of course. 20 perc szerelem. But honestly, 1974-es rövidfilm, leginkább a the 21 minutes I spent here, médiák idejéből. all downtime, nothing more. Time spent waiting to go back to the search. My body may be present, but my soul is on the beach. I'm already dead. I know that feeling. Lost my family in an accident. Well, I never expected you to open up to me. As it happens, I've read about your circumstances. I lost my family in an accident too. I was in the ICU having heart surgery, out of town, in the city. When it was clear that I was going to pull through, my wife took my daughter back to the house to collect some things for me. And then they were caught in the void outs. The city and the hospital were spared the worst, but the shockwave knocked out the power and my life support. I woke up on the beach. De Jézus Úristen, mintha élő halottak lennének, pedig nem. The people who died in the two void outs were there. What happened? What's going on? Vajon kapunk-e választ? I saw my wife and my daughter in the procession. Hey! It's me! Where are you going? Wait! Don't leave without me! No! Don't go! Please, don't go! Basszus. The ICU's backup generator kicked in, and I was brought back to life by the defibrillator. Exactly 21 minutes after my heart had stopped. Ooh. And that was the last time I saw my family. Ahogy It's mentek my a damned part. heart's fault that we were torn apart. But it's also the reason I'll see them again someday. It defines me. I am Hartman. Ever since, I've walked the beaches of others. I follow my family's footsteps for a while, and when I get tired, I return here to continue my research. It's funny though, even when my heart stops, the pain lingers. You have any family photographs, Sam? Pity. 5 minutes to cardiac arrest. You mind telling me what I'm doing here before you go back to the beach? Oh, of course. There's a prepper-owned station in this area. Our scientists stationed there are researching material from before the Death Stranding. What kind of material? The Earth has a long memory. It's trying to tell a story, one that goes back to the very beginning, one that not even the Death Stranding could erase. The scientists are all colleagues of mine from the earlier expedition. I'd like you
to bring them onto the chiral network. Amelie proposed we establish our research posts along this belt. Despite a worldwide search, this is the only area known to contain fossils from the late Cretaceous period, when the dinosaurs died out. The assumption being that the last ones lived here, and here alone. You see, hiding in the earth then are memories of a major mass extinction. Clues that could tell us how to survive our predicament. Certainly, that was Amelie's hope as part of the advanced team when she assigned our backup team here. The past informs the present and aids us in building the future. She was careful to impress that upon us before she went west. 3 minutes to cardiac arrest. Shut up. I'm putting you on mute. Sometime later, we began to observe unusual activity in the tar belts outside Edgenot City. Vast quantities of tar began surfacing, spreading, consuming many of my colleagues, as well as a chiral way station. The whole incident defied explanation. You think Higgs is to blame? I don't know, but we needed that way station. It was essential to expanding the chiral network westward. That's why I'm asking you for your help in building a new one. It won't be much given the handful of equipment we've managed to scrape together. Nothing like the knot cities, that's for sure. But a knot is still a knot. Sam, I want you to use the Cupid to put the scientists on the network, then go to Amelie. Afterwards, we can get back to the important job of researching the deaths. Ó, csázd meg! Ugye lenemította magát. Don't worry about him, Sam. The air mat floor absorbs the impact. I'll unlock the door for you. De szemét! Jaj, édes Istenem! Azért visszament a 20-as like. Jó volt a zene. No. Sam, you heard him. You can grab the order at a delivery terminal. Akkor ne is nagyon tököljünk, hanem vegyünk Our rektát. ultimate objective in this region is to build a replacement for a way station that was lost to the tar. The first step is to put a shelter with our scientists on the chiral network. Now, we don't know the first thing about Amelie's status or what Higgs is up to. Now, that's a concern for us as much as you. But we won't know more until we get to Edgenot City. And that means connecting this region first. You should start with the geologist and the paleontologist. The latter's holding something for the Evo-Devo biologist, so I recommend you save her for last. That way, you can finish a delivery and link up the final site in one go. Once all three are on the grid, come back here. Then we can get to work on the replacement for that lost way station. Akkor nézzük meg azt a megrendelést most már. Antikirálium gyógyszer kézbesítése a geológusnak, valamint antianyagbomba kézbesítése a paleontológusnak. Mind a kettőt be kell vállalnom, ez a fő problémám. Lesznek itten problémák, gyerekek, úgy érzem. A geologist of ours has been studying fossils as part of his research into prehistoric extinction events. He's been out there conducting excavations for a while now and has begun to suffer the effects of chiral contamination. No doubt the result of excessive exposure to chiralium during the dig. Until the site is properly decontaminated, his work can't proceed. Nor will his health improve. So we need you to bring him some chiralium scrubbing agents.
team was investigating dates from the end of the Cretaceous period, the time of the infamous mass extinction, which brought the reign of the dinosaurs to a close, leaving small mammals to inherit the Earth. It's the most recent of the Big Five, and one of the largest mass extinctions the world has ever seen. In any event, our team found something truly remarkable. Can you guess what it was? A fossil beach. If that is indeed what it is, then he has made a tremendous discovery. Therefore, Sam, it is essential that you deliver those chiralium scrubbing agents as soon as possible. One more thing, Sam. For this run, you'll be transporting an antimatter bomb. A British paleontologist working on a dig says he needs it. Apparently, the fossils he wants to study are buried deep beneath tar, and the only way he can get to them is by blowing it wide open. Now, hopefully I don't need to tell you to be extra careful when handling high-yield explosives. But in case I do, make sure you keep that container in one piece, no matter what. Thermopad. Indispensable gear for cold weather operations, especially useful when traversing snow-capped mountains. Na, kaptunk egy új tárgyat, illetve azt, amit lehet választani, ez konkrétan egy termóbetét. Vállhoz vagy csípőhöz csatolható eszköz, amely automatikusan aktiválódik havas terepen, hogy melegen tartsa viselőjét. Hát igen, itt már valószínűleg figyelnünk kell arra is, hogy nehogy elpatkoljunk. Mert egyébként ez zabálja az állóképességünket, hogyha úgy megyünk. Sam, I'm sure you haven't forgotten, but you need to be extremely careful with that antimatter bomb, especially when transporting it by a carrier or vehicle. Any irregularities should trigger an alarm. Don't ignore it. Lesz mit vinni. Minden esetre csinálunk némi felszerelés még, mielőtt elindulunk, az lesz a legbiztosabb. Nem tudom, hogy tudok-e valamit. Sam, so Hartman told you all about the lake. How the attack that created it changed his life forever? Not only did he lose his family, he very nearly lost himself. For 21 minutes, he was in a state of cardiopulmonary arrest. Under normal circumstances, he would have died. Therapeutic hypothermia saved his life. But the 21 minutes he spent on the other side had a lasting effect on him. Perhaps due to the shock, his Doom's abilities seem to have increased. And now he takes every opportunity to walk the beach in search of his family. My apologies, Sam. You came all this way to visit me, yet I neglected to give you a proper farewell. Do be careful out there. As I mentioned before, this region is rich in memories of death, extinction. It should come as no surprise that BTs are sighted here more frequently. Perhaps you recall the models in my lab. Their designs were all based on eyewitness accounts.
Though I suppose they must have struck you as strange, considering the many times you've come face to face with the real McCoy. Jó, nézzük, hogy merre kell menni. Igen. Azt hiszem nem járok rossz irányba. Ha nem bánjátok, akkor csinálok egy kis jelölésvezés 6 per kb-ra. Legyen meg az irány, hogy merre. Biztosan kérdezitek, hogy szervós vázzal megyek, és miért nem mondjuk a terepjáró vázzal. Ennek az ugyebár az elsődleges oka, hogy viszonylag nagy súlyt kell cipelni és hóban. Maga a terepjáró váz az utóbbit küszöbölnék így, viszont a súlyjal nem tudok annyira könnyen bánni, úgyhogy ezt sajnos bele kellett kalkulálnom, úgyhogy el kellett döntenem, hogy inkább lassan menjek, és biztosan. És úgy, hogy minél nagyobb súlyt el tudjak vinni, vagy próbáljam meg azt, hogy viszonylag gyorsan megyek ezen a terepen, de viszont oda-vissza fog dőlöngeni az áru. Úgyhogy ezt nagyon-nagyon bele kell kalkulálni ilyenkor. Egy pillanat türelmet, közben megnézem, hogy ki merre van. Ha sikerülne valamennyit leadnom tehát valamelyiket sikerülne leadnom, akkor mindjárt könnyebb lesz a dolgom. Egyébként örülök, hogy ismételten antianyagbombát kell leszállítanom. Nem mintha bajom lenne egyébként ez, de... Jaj, nem. A változatosság kedvéért PB. Good to have you back. And you made it this far without you. Megpróbálom kikerülni egyébként őket. Jaj, ne! Igen, ugye leesett a földre konkrétan, és hát... fogalmazok úgy, egy csöppet fölrobbant. De nem esünk semmi pánik. Nincsen gond, gyerekek. Menni fog. Menni fog.
Meg ha már itt vagyok, akkor az összes királykristályt berakom. Ennyit enged. Ennyivel is bentebb vagyok mondjuk. Csodálatos. Thank you for your contribution. Sam, so Hartman told you all about the lake. How the attack that created it changed his life forever. Van is egy ötletem Not mindjárt. only did he lose his family, he very nearly lost himself. For 21 minutes, he was in a state of cardiopulmonary arrest. Under normal circumstances, he would have died. Therapeutic hypothermia saved him. His life. But the 21 minutes he spent on the other side had a lasting effect on him. Perhaps due to the shock, his Doom's abilities seem to have increased. And now he takes every opportunity to walk. Mennyivel könnyebb, gyerekek? My apologies, Sam. You came all this way to visit me, yet I neglected to give you a proper farewell. Do be careful out there. As I mentioned before, this region is rich in memories of death, extinction. It should come as no surprise that BTs are sighted here more frequently. Perhaps you recall the models in my lab. Their designs were all based on eyewitness accounts. Though I suppose they must have struck you as strange, considering the many times you've come face to face with the real McCoy. Olvastam egyébként olyat, hogy ezt a levegőhordozót lehet használni, mint igen, utazásra. Tehát, hogyha teszem, ott nincsen járművetek, akkor ezzel is meg lehet oldani. Úgy tudom, hogy a havas területeken viszonylag jól lehet használni, bár ezt nem tudom megerősíteni, sem cáfolni, mivel nem volt még ugye szerencsém kipróbálni. Előző videók egyikében egyébként említettem nektek, hogy kaptam rendezői változatot egy nézőtől, ezúton is köszi neki, és ott majd egy icipicit jobban bele fogok egyébként menni a játékba, tehát ott majd megpróbálkozom, hogy tényleg mindent összekapni, de itt most tényleg a történet az első és legfontosabb, meg azt tényleg azért megismerjem magát ezt a világot, mert tényleg egyébként baromi érdekes, és rengeteg olyan témát hoz be, ami eléggé érdekes, tehát tényleg ez az élet és halál kérdése például. Mit értitek, tehát Good to have you back. Couldn't have made it this far without you. tudok menteni? Egy fél... Íj. Igen, problém van.
Igen, egyébként azért átlátszó a rakomány, ha esetleg valakinek nem esett volna le. Mert ugye most hirtelen nem jut eszembe az eszköznek a neve. De ugye ezzel tudjuk belőni, hogy milyen irányba vannak ezek a PV-k. Most gyerekek, de próbálok sietni, úgyhogy légy szíves, nézzétek el. Throw down. Egyébként azt nem mondtam, de ezek a levegő áruszállító eszközök, ezek ugye királykristályjal működnek, és ameddig ugye van nálunk, addig tudjuk működtetni. Úgyhogy ezt figyelembe kell vennünk, amikor ugye használjuk, és basszus. Jó, sikerült lerázni őket. És az a jó egyébként, hogy jön utánunk, tehát ezt nem fogjuk tudni elveszíteni. Ez annyira egy pozitív dolog. Júj. Csak az áru meg ne sérüljön, tudjátok? Júj. Mondjuk amilyen barokkos módon közlekedek, nem csodálkoznék. Jó, nyugi van. Easy. Még szerencsé, hogy... Come on, you can do it. Na, egy picikét megnézzük, hogy merre vagyunk. Egyébként furcsa, hogy nem robbant még fel a bomba. Minden esetre a paleontológus gyorsan letudjuk.
stress levels are increasing. Remember, if it suffers an autotoxemic attack, it won't be able to help you detect BTs. To keep it calm, avoid sudden movements and stay as far away as you can from BTs and other threats. Lúkötelék helyreállítva. Ez ugyebár, ha esetleg valaki nem tudja, azért kell, hogy a PV-k ellen majd be tudjon segíteni, mert hogyha eléri azt a bizonyos szintet, akkor már képtelen. De nekem viszont annál nagyobb a problémám, hogy a lábbelim most jelen pillanatban kezd már tropára menni. Nem tudom, hogy az feltűnt-e valakinek ottan bal lent. A bakancs ikon. A sárgán vellen. Az jó lenne egyébként, mert akkor legalább le tudnám adni az első anyagot. Erre pedig, mint láthatjátok, azért lefelé már ismételten azért szép videig fogad bennünket. Paleontológus hegyi gócvárostól délre. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Hú, gyerekek! Kézbesítés kért, rakomány kézbesítése és antianyagbomba. Legalább egy kisebb súlytól megszabadulunk, ez végre egy pozitív dolog. Delivering cargo. Much appreciated, friend. Hello. Thanks to you, we can finally move ahead with the dig. I swear, this place is bad enough without having to worry about getting asphyxiated. Not that I need to tell you. You did it after all, though I can't for the life of me imagine how. Csodával, kérlek szépen, csodával. Mindössze 10%-ot sérült az antianyagbomba, ez egy nagyon-nagyon pozitív dolog. Kaptunk egy nagyon jó zenét, ezeket a zenéket, ha jól tudom, egyébként meg lehet hallgatni játék közben bárhol. Pár szintet azért léptünk. És be tudjuk állítani a királis hálózatba a paleontológust is. Hogy örül neki? Halló? Paleontológus csatlakozott a UCA-hez. Oxigénmaszk. Hematikus gránát 2-es szint. Oxigén. Ez már nekem, gyerekek, nagyon rosszul kezdődik. Anyway, as it turns out, Sam Bridges, I have a favor to ask. A local porter was on his way here with something very valuable, but dropped it en route. It's a 200-million-year-old ammonite, which looks, he says, almost as if it were still alive. He apparently stumbled across it in a boulder field, which had previously been hidden beneath a glacier, but that's not the half of it. The man claims this ammonite
has an umbilical cord. An umbilical cord. Color me skeptical, but the specimen merits study, and I wasn't about to leave such delicate work to an amateur. So I asked him to carve out the whole surrounding chunk of rock and bring it here to me. Naturally, I wanted to compare it with contemporary specimens in the vicinity, which is why I had him excavate a number of those in addition to the one he told me about. But what does a dumb fuck go and do? He loses the whole shipment. Didn't even have the good sense to mark which container had the ammonite with the umbilical cord. The cargo was supposedly lost in the area to the southwest, where toxic gases have a tendency to build up. Old Mr. Reliable claims his cargo scanner is broken, and there's no way he can recover the shipment. But you could track it down. To protect you against the fumes, I'll provide you with an oxygen mask. Just to be safe. You can pick it up when you accept the order. That fossil could represent an epical discovery. While there are examples of viviparous fish, an ammonite with an umbilical cord is unheard of. And if it is indeed 200 million years old, it would also correspond with the end Triassic extinction, another one of the big five. Could the umbilical cord be connected to the beach? We must recover that cargo at all costs. It could provide a vital clue to the mechanisms underpinning the Death Stranding. We're so close. So very, very close to grasping the true nature of the phenomenon. Hurry, Sam. We cannot risk that ammonite being lost. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information. Na, egy kicsit pihentetjük a karaktert, mert eléggé, megfáradt. Közben pedig gondolkodok. Mert egyébként Isten igazából kisebb kerülő, és már ott vagyok a geológusnál. Okay. Na, álljunk fel, és akkor utcú neki. Meg fogjuk ezt oldani egyébként, ne aggódjatok. De ha már itt vagyok, akkor gyorsan még visszamegyek a geológus barátunkhoz, abba az irányba. És akkor ezt is még gyorsan leadom. Ó, de buci vagyok, egy fél pillanat türelmet. Ó, féler van, gyerekek. Ugyanis bakancs cserét fogok csinálni. An oxygen mask, huh? Good idea. It'll filtrate the air and keep you breathing normally. In addition to protecting you from toxic gases, it'll also help to reduce fatigue from strenuous activity, making it easier to keep your balance. If it didn't have a limited battery life, I'd tell you to keep it on the whole time. But it does, so don't.
Hát azt már inkább lerakom, ha nem bánjátok. Az a baj egyébként, hogy oké, hogy be lehetne adni újrahasznosításra, de nem feltétlenül biztos, hogy érdemes volna. Mert nem tudom egyébként, hogy ha nagyon le van sérülve, tehát annyira ramaty állapotban van, akkor mennyit ér? Jaj, nem, már megint. Jó, már nem vagyunk a királyis hálózatban. Na. Ezt a hegyet úgy, ahogy van, kikerüljük a francba. Hála Istennek, ilyenkor még az erős szél is besegít, hogy minél rosszabb legyen. Jó, tervezzünk egy kicsit, gyerekek. Isztunk. Az állóképességünk nem áll a helyzet magaslatán. De így most már egy icipicit talán jobb lesz. Az a baj egyébként, hogy eleve ugye hegyi környezetben császkálunk és folyamatos jelleggel terhelem megfelé a drágalátos samunkat. Ennek következtében ugye a maximális állóképesség is folyamatos jelleggel csökken. És ez hosszú távon egyébként nem tesz jót. Ezt már mindenképpen le fogom adni, bármilyen fura. Annyival is legalább könnyebb az a karakterünk. Jó. Jó, nincs baj, még. Ügyi. Jó,
Jó ez a lebegő hordozó, gyerekek. Nekem tetszik. Egyáltalán nem bántam meg, hogy most kezdtem el csak használni. Paleontológusnak egy kis elveszett rakomány. De az engem most per pillanat hidegen hagy. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Na, akkor dobjuk össze a dolgokat. Delivering cargo. Sam Bridges. Oh, thank God for that. I was worried you might not get here in time. But then I've done nothing but worry of late. I've been haunted by those visions you doom sufferers see. That end of days stuff. I put the nightmares down to fatigue. The possibility of chiral contamination never even occurred to me. It's just lucky we caught it before the suicidal stage. Dying's not an option. My research is nowhere near complete. It's not just my life you're saving here. It's my life's work. I started to wonder if I'd ever see these meds. I guess you really are good at what you do, huh? Thank you. Szívesen. Ó, 0%-os sérülés, kiváló. Majdnem 3 csillagos vagyok már itt is. 140-es szintről felugrok 141-re. Oh, yes. Right then. If you'd do the honors. Úgyhogy most már geológus barátunk is csatlakozik a UCA-hez. Kiváló! Új fonal kialakítva. Mászó végpont 2-es szint. És újabb dolgokat tudok most már használni. And just like that, I'm part of the UCA. With access to a treasure trove of historical research materials. Studying this fossil beach should be a good deal easier now. Assuming I can prove once and for all that that's what it is. Honestly, though, I'm just excited I can finally share these findings with everyone. Can you believe I found chiral deposits in strata dating back 65.5 million years? Evidence of an ancient death stranding. Chiral matter has existed on Earth since long before the dawn of man. This stratum is proof of that. Look at this, Sam. Do you see that black fissure there? We believe this is the source of the Chiralian readings. In the distant past, earthquakes cause frictional melting along fault lines, producing layers of what is known as pseudotaculite. We call these layers fossil earthquakes. Extending the principle, our fissure here is what one might term a fossil beach. The presence of Chiralium in this of all strata cannot be a mere coincidence. It strongly suggests that beaches must have appeared during the Cretaceous-Paleogene extinction event. And not just then. The chiral network has recovered data suggesting that similar fossil beaches were discovered in strata corresponding to other extinction events too. That would seem to indicate the Big Five and all other major extinctions were accompanied by the appearance of beaches. In expanding the chiral network, you've helped us glimpse a pattern in these scattered points of data. You've furthered our individual research projects and ensured that it is only a matter of time before we recover all we have lost and solve every mystery that remains.
But this is only the beginning. See this through, Sam, and there's no telling what we might learn. Good work. New order available. Please access delivery Most pedig terminal for visszamegyek further a information. paleontológushoz. You can do it. Így? Weapons restrictions lifted. Régen pihent már a karakter, nem gondoljátok? Your work is great. Kicsit megpihentetem, az aksikat feltöltetem, valamint a paleontológustól nem messze található magánszobára fogok majd teleportálni. Kicsit felgyorsítjuk a dolgokat. Jó. Jaj, elrontottam, bocsánat. Úgyhogy visszatábla. Igen, először el kell hagyni a területet, a magánszoba külső területét, és vissza kell menni, mert csak úgy engedi meg, bármilyen fura. És akkor ugri-bugri. Igen, ennek kell lennie. Been a while, Sam. It's good to see you. Remember how to do this? You need to close your eyes and picture your destination. Egy párszor még szerintem megugornám ezt a célt. Menő kabát. Kell egy ilyen otthonra. Elhagyjuk a magánszobát. Igaz, hogy most ilyenkor nincsen semmink, de ez nem gátol meg bennünket semmiben. What could it be? Oh, look. It's a beanie. We love these.
Hát tök jó álma, mit nem What mondjak. about you, little one? Would you like me to open it? Oh, what do we have here? What do we have here? A spaceman. Gotta give my buddy his present too. Won't be needing this anymore. I'm done fighting. You're all that matters to me now, so I'm gonna stay right here with you. My friend will know what to do with this one. Well, Merry Christmas. Ho, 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 ho. Vannak problémák. Merry Christmas. Az a kis figura, egyébként, ha emlékeztek, akkor Hartmannak a szobájában volt. Onnan lehet egyébként ismerős. Egyébként nincsen semmi baj, mert majd szépen nekiállok és összehozom a dolgokat. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Ammoniták, egy oda-vissza történő buli. Ide mindenképpen kelleni fog majd a... az oxigén maszk majd. Jó. Vértasokat elteszek 2-t. Optimalizáljuk, hogy a lehető legjobb legyen majd. Szerintem ezek nem fognak kelleni, úgy gondolom. De ez majd csak a következő videóban fog teljesülni, ez a szállítás, úgyhogy köszönöm, hogy megnéztétek ezt a részt is. Ha tetszett, tetszik-e, osszátok a videót, írjátok meg kommentbe, hogy mit gondoltok a játékról, és ne felejtsétek el megnyomni a csengőt, hogy ne maradjatok le a legújabb videókról. Legközelebb találkozunk, úgyhogy legyetek jók, sziasztok!